De összejön. A csöndek támadnak! És rám léphetek? Olyan szükséges üveg, hogy annyira bénány. Még megy a vízben. Adjunk nekik narancsot. Isten! Ó, összejönnek! Jönnek! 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 Tudod, hogy nekik kéne jönni, csak így rakíthatnánk. Jön! Annyit a picit. Gyere már! Hogy? Gyere már! Ja, ez a tipikus, hogy jaj, jön egy farkas, menj, elesik. Ne hallgass, menjünk, jó, Azok úgy néznek, hogy sikerült menni. És a futást tettem. Tök jó, hogy mindenki áll. Tényleg. Elkezdtek, hogy